Két bölcsöd összeegesztesz, közé kis zárcelvény, utána egy kis vascső, egy golyó a kormányra, és minden rendben van. Apa jön, figyeljék! Figyelj, mert indul! Na, hölgyek, urak, megyünk tovább. Újházi tesókánk, kis 205-öse, most nem tudom, hogy éppen kinek az irányításával már az aszfaltcsíkon. Egyre jobban csapszeges hangja van a kis Trabingnak, ami ugyebár egy vasszöcske, de a maga nemében egy szenzációs kis megoldás, le a kalappal azelőtt, hogy egy ilyet összehozott. Igen, vasárnap délutánonként templomba járás helyett inkább a műhelyben hegesztünk egy csővázat, de a rajtkészsége szenzációs, hisz lehet vagy 300 kilós, a Széria Trabing motor 21 lóereje azonban ezt el tudja mozdítani, csak amikor kéne a lendület, onnantól már nehéz a helyzet.